Sziasztok! Én itt újra Ági vagyok, és ma tudom, hogy most hétvége van, és sokan elutaztatok, mert tök meleg van, de úgy gondoltam, hogy ezt muszáj megmutatnom, mert találtam valamit. Ezt. Na, anyukámmal voltunk boltba, mert kellett vásárolni, és elmentünk játékboltba, mert miért nem, mert megyek buliba, meg zsúra, meg minden, és ezért elmentünk, és ott megadtuk ezt. És megmutattam, hogy ez nekem kell, mert videózni kell. Úgyhogy megvettük. És most ezt szeretném veletek kibontani, hogy megnézzük, hogy mi a franc ez. Igazából azon a derül, hogy valami világító nyaklente. Elvileg nyaklánc, nem? Mert ilyen nagy kemény cucc van benne, úgyhogy nem tudom, hogy lesz a nyaklánc. De nézzük meg. Jó, bontódik ki. Oké. Ezt széttéptük. Van egy nagy fehér cumó. Amiben... itt van benne a cucc. Na. És van még benne egy pici. Gyere ki belőle! Na, itt van. Megvan. Ebből van vagy 20. A franc. Na, szóval ez egy ilyen sima nyaklánc. Elvileg, de ez hogy nyaklánc? Ezt így nem tudom felfogni. Na, gyere már, fele. Kijött elvileg. Az nem kell. Szóval ilyen kettő ilyen kis cucc van benne, és ezek elvileg világítanak a sötétbe. Hoppá. Írtó menő. Emlékszem, hogy kiskoromban volt egy csomó ilyenünk, és megrágtam, és szóval megrágtam, és ne rágjátok meg. A lényeg az, mert nem finom. Miért nem? Törődjél meg! Világítsál te is! Kevén. Meg emlékszem, hogy volt egy buli, amiben voltak ilyen cumók, és megtörtük őket, és nem kezdtek el világítani. Ezért rohadt ideges lett az egyik srác, és elkezdte egy durván törögetni az egész cuccat, és eltörte. Úgyhogy... Na, világítsál? Hát, ez van. Ez még mindig akar világítani, úgyhogy nem tudom, hogy ezzel mi van. De... Szóval ez az a cucc világít, rohadt jó. Bam. Szia, Miki! Gyere ide, Miki! Azok mi? Na, ezek ilyen világítók. Na, itt a Mikike. Ő a Mikike. És itt vannak ezek. Ja, és ezeket így össze lehet csatolni. És elvileg fel lehet venni. Nye. Mi van, Mikiki? Hát, oké, ezt mondom, hogy oké. Hát ennyi lett volna, gyerekek, ez a videó. Itt van Miki. És remélem tetszettek is. Sziasztok!